helyzet a következő. Eljött ez a nap is. Ma van az a nap, amikor szétválunk. Reprokáriá, ha jól mondom. 2 napot töltöttünk itt, nem filmeztünk abszolút semmit, aludtunk a parton, sörözgettünk, kajálgattunk, menjünk tovább éjszaka. Úgy tűnik, a Székelykalóz megkapta a hajóját. Mi meg Thessaloniki-be vagyunk a Fehér Torony előtt, csak pár perccel álltunk meg szétnézni. Haladunk. Macedon Warriors MC. Benézzünk, lássuk mi ez. Görögországban vagyunk a Macedonian Warriors MCC Cavalier chapterénél. Itt töltöttük az éjszakát, buli volt az este, nagyon jó kis klubbházunk van. Mi még nagyon jó kis fejfájással ébredtünk. Megtörténik, haladunk tovább a török határ felé, Széttyónak megint fáradt feje van, de az út elején. Neked faj, gyenge rész. Nekem a lábon faj van még. Neki jó feje. Gyenge. Meg is jó. Rock and roll. Jó reggelt! Törökországban vagyunk, Rodostótól pár kilométerre be is mentünk a városba, nem tudtuk, hogy Rodostóban vagyunk. Utána, amikor hazajöttünk, jöttünk rá, hogy az Rodostó volt. Na, a helyzet a következő. Eljött ez a nap is. Ma van az a nap, amikor szétválunk. Legények, leányok, asszonyok, gyermekek, nagyapák, mindenki, aki figyelemmel követ itt. Én elköszönök tőletek, nem elbúcsúzok. Remélhetőleg a túra végén, amikor Andor körbeér, és újra európai talajra teszi a lábát, akkor ha az egészségem engedi, akkor várom, és együtt fogjuk befejezni a túrát. Fantasztikus élmény volt, sok mindennel gazdagodtunk. Hát minden esetre 2 hétig, ma van a 15. napja, hogy motorozunk, és olyan mint legalább 2 hónapja motorozunk. Effektíven olyan szinten megtalált információval a fejünk, éppen itt beszélgettünk róla, hogy nem igazán emlékszünk az első pillanatokra. Egy nappal ezelőtt, ha valaki megkérdezné, mit tettünk, nem tudjuk, mert annyi minden történik. Amit tudni kell, aki erre a vidékre indul, hát Görögország hatalmas csalódás, Törökország még nagyobb, hát legalábbis idáig
Az utakkal nincsen gond, maga a forgalom az katasztrofális. Nem létezik forgalmi szabály. Még egyszer mondom, még mondtam az előbbi videóban, hogy az erősebb kutya szabály van életben. A duda az folyamatosan szól. Az este szint elütöttek, holott szabályosan közlekedtem. We make a video. Tehát a Görögországról még szeretném mondani, hogy a partot leszámítva erősen elveszett, elhagyatott vidék. A part környéke csodálatos, inland, a belső részek elhagyatottak, mezőgazdaság alig van, embereket alig látni, szemét az meg annál több. Szeméthegyek, tehát nyomor, Görögország az egy csalódás volt. Én nem erre számítottam őszintén Görögországra szembe. Viszont a átjöttünk határon, törököknél már látszott, hogy egy kicsit rendezettebb, egy kicsit rendben van tartva minden. Viszont egy olyan vidékre tévedtünk, ahol nem épp a turista fogadás az erősség a vidéknek. Igen, a panziónak nevezik, 1,70 az ágyhossza, a fürdőben a fuga az nem fugából, hanem penészből van, szóval ilyen extrákra számítsanak az emberek. Oké, biztos, ez hogy még csak az első fele, nem biztos, hogy a drágább helyeken ott nem az fogad, ellenben ahogy mi neki indultunk, hogy megpróbáljuk minél kevesebb pénzből, minél jobban eltölteni a napokat, úgy ilyen meglepetésekre számítani kell. Gyönyörű volt, amikor a netten lefoglalódott a szállás, minden nagyon szép, udvarra, mindenki derült, se udvar, se. Ja. Amúgy kicsit számolgatunk az este. Az elmúlt 2 hétben én személyesen 700 euró alatt költöttem. Körülbelül ott állok én is. Kicsit kevesebbet bőztem oda. Igen, és nekem volt egy technikai probléma, ami még egy kicsit az hozzátett. Hát nagyjából olyan 700 euró. Viszont visszatérve Görögországra, a legdrágább ország, ahol jártunk, a benzinárak 1,60 és 1,70 között vannak euróba, ami azt jelenti, hogy szinte duplája, ami otthon van. Hát nem duplája, de nagyon drága. Hát igen. Egy 30%-kal több. Akár 40 is. De a szállások azok átlagban olcsóbbak voltak, mint ahogy számítottuk, viszont a kaja az megint nagyon drága. A sör is, ami fontos. És amit már mondtam, hogy a inland, a belső részek, azok pusztaságok, azok szellemfalvak. Nagy csalódást okozott Görögország minden esetre. Hozzátenném azt, hogy a sört itt megemlítettük, de ebben hogy ebből a pénzből kijöjjünk, itt el voltak hagyva a sörözések. Ja. Vacsoránál egy sör, olyan nap is volt, hogy nem is ittunk abszolút alkohol. Az este is, hogy megfordítsuk itt a kamerát, itt látszik egy filterzést, mit tudom én, Bomonti sört ittunk. Tudni kell, hogy itt Ramadán van, éppen úgy kaptuk el, hogy a Ramadán van, mondta itt az ügylet, az egyetlen angolul beszélő török gyerek, és alkoholt 1 hónapig nem isznak, úgyhogy ez a 2 üveg alkohol fogyott el egész ebben a hónapban, ebben a faluban. A hűtőben nem kellett keresni, hogy melyik a hideg, mindegyik jéghideg volt. Na, most a nyal össze is gyűjt a szajma, most egyet lehúznék így indulás előtt. Ja, na. Hát ez nem búcsúzó. Nem búcsúzó, elköszönő. Elköszönő, hogy Szittyó mondja. Én megyek délnek, én meg északnak. Én valószínűleg, hogy átmegyek Trojába, majd Pamukkale, Antalya, vissza Kapadokia National Park, és majd veszem az irányt Iránnak. Én pedig csapom le Bulgár tengerpart, Román tengerpart, és aztán ott meglátom, hogy éppen merre fordul a kormány, hogy szerintem nem csapom Bukarest irányába, hanem vagy Buzó, vagy keresztül Fogsán felé. Na, itt most elköszönünk, én hamarosan elkezdek, innen már minden jót. Sziasztok! Jack Sparrow, meg minden, aminek el volt nevezve. Legyetek jó, segítsétek Mandót az útján, ahol amiben lehet, és kövessétek figyelemben. Na, sziasztok! Szevasz! Adj egy ötöst. Vigyázz magadra, komolyan. El is vigyázz. Egy öröm. Jó ember. Még találkozunk. Jó ember, hogy nem téved. Remélem nem dolgoztuk. Ne, kibaszok jó. Örülök, hogy eljött az első szakaszon. Most meg nem örülök, hogy elmész.